Sziasztok! Valentino vagyok, és ez itt az Avatar játék, ami nagyon jó. És erről olyan videókat fogok csinálni, ahol végig viszem az egészet. Ma már jó párszor végig vittem. Egyszer már 5 óra alatt végigvittem az egészet. Na, az ugye olaszul van, mert az volt a legkönnyebb nyelv. Na hát, már közben iszom ám a kávét. Na akkor... Gondolom mindenki ezt akarja, hogy fiú legyek, mondjuk leszek ez. És csinálok majd olyan videót, ahol RDS-en viszem végig, és csinálok olyat, ahol avatárosan viszem végig. Az első, amikor először viszem végig, akkor ez az avatáros lesz. Ez ugye az intrója, és RDS-en kezdem. Ez most nem annyira érdekes, mert olaszul van is. Nem hiszem, hogy értenétek, de ugye nem lehet nem lehet megcsinálni azt, hogy átugorjuk ezt az egészet. Hát ilyen. Az vagyok én, aki itt áll. Hogyha még nem láttátok volna az Avatar filmet, ez az egész arról szól, hogy a katonák elmennek a Pandora bolygóra, egy másik bolygóra, az ez, és akkor itt van egy bázisuk, és a végén meg akarják ölni az avatárokat, de van egy ember főszereplő, aki most jelen pillanatban akit mutattak az előbb, az vagyok én, jelen pillanatban ő a főszereplő, és ugye így RDS-en kezdte, az állatokat lövöldözgette, és nem az avatárokat, aztán utána átváltozott avatárra. Meg ugye volt egy próbaideje, és amikor meghalt, mert a próbaidőben is ölt embereket, és amikor meghalt, akkor az avatárok újraélesztették, és avatár maradt végig. De ez arról olyan, hogy a közepénél élesztenek újra a játék közepénél, mielőtt még végigvinném a filmbe, ugye meg a legvégén élesztik újra. Kezdődik. Mindjárt. Várunk egy kicsit. Szóval nagyon jó játék. És akkor már indul is. Csak itt van az F. Megnyomom az F-et, és akkor itt lehet most menni. De úgy nem ilyen kameranézet lesz végig. Most elvileg. Igen. És már így be lehet így menni. Nem végig ilyen kameraállás lesz, és mindig mutatja nyíl, hogy merre kell menni. Azt hiszem ebben nincsen sprint, de a shift-tel lehet csinálni ilyen különleges cuccokat.
Na, mint attól függ. Az avatárban ilyen rugás, a RDA-sban meg ilyen gurulás, mint egy bukfenc, vagy ilyesmi. Most egy nagyon picikét avatár leszek, mert hogy most kipróbálom, de lesz majd egy hosszabb kipróbálási idő. Ja, és ebben a játékban azt hiszem az intrókat nem lehet átugorni. És előre mondom, nem fogom fordítani, amit mondanak, mert azért nagyon sokat beszélnek benne. Ez azt mondta, hogy ez hihetetlen, mármint hogy csodás, meg ilyesmi. Ha láttátok a filmet, ez azért valamivel különbözik. De nem mindennel. Csak azokat, ahol beszélnek. És amikor kiírja azt, hogy missione completata, akkor azt jelenti, hogy sikerült a feladat. És akkor itt van, és akkor mondja a feladatokat. Na, végre. És itt vannak a navik, csak ezt úgy megmutatom, hogy amiket elfogtak. Itt is van egy, meg ott és ott. És itt nézik ezek a navikat, hogy milyenek. Nekem nem erre kell mennem, hanem erre, itt. Hát, lehet, hogy vágás lesz, amíg így beszélés lesz, de nem biztos, mert mindjárt megyek a helikopterrel a Laguna Blue-ba. Hamarosan lövöldözgetni fogok. Az ilyen piciket át lehet ugratni, mármint hogy ilyeneket át lehet ugorni. És mint ahogy láttátok, ez itt, ez a filmben van, meg ezek is van a filmben. Jönnek. És ez mi? Ja, de akkor én megyek a küldetésemre. Várunk egy kicsit. Akkor azt mondta az az ember, hogy ne törjek szét semmit. Na, és mindjárt megyek a helikopterrel. Na, sziasztok!